tényleg nem tud, nézzétek. Jajjaj! Én akartam. De jó, végre mászok. Jajjaj, jajjaj, félek a magasságtól. Jaj, te... Atya. De rossz nekem. Emberek, túl sok pálinkát itt. Emberek, túl sok pálinkát. Kínai, én lennék kék, szép, kis kínai. Én ülnék fel, és még 3 barátnő. Vagyis csak 2, mert az egyik az a túloldalon van. Legalulra szeretném. Látjátok, na ezt ne csináljátok soha többet. Ez nektek tilos csinálni. Amit mi csinálni fogunk. És most is csinálni. Fél a magasba. Fél kis magasba. Fél. Fél kis magas. Fél kis magasba. Fél kis magasba. Fél kis magasba. Fél kis magasba. Na ez tilos egymásra csináljatok. Meg így tettétek? Meg így tettétek. Nézzétek, belerúgott ebbe, és elesett az, aki olyan dus. Menni is haza. Menni? Nézzétek, beleakadt ez a kis rongyos baba. Nézzétek, ott lenni kis osztálytárs. Ott lenni, leesni papucs nélkül. Ott megállni kis nem, önfejű. Ő lenni kis önfejű. Én vagyok a legszebb. Kis nézzétek, ott megy a kis önfejű. Önfejű. Nézzétek engem, nézzétek, hogy leesett. Nézzétek, hogy sír ez a kis baba. Ez az. Nézzétek, és megverni bottal a másikat. Nézzétek, vernek engem bottal. Ennyi elég lesz. Jönni? Ki jönni? Gulili. Ki jött? Hupikék, rendőrség. Gulili. Ki jött, hupiki? Rendőrség, aki nem bír cigánykerék. Lugi. Lukász. Ha tetszett a videóm, lájkoljátok. Sziasztok! Jó, megcsinálunk videót. Aha. Nem tudom, Hannes. Biciklizünk és elesünk. Hát az már volt nekem. Az még az elsőben volt.